Köszöntöm a kedves hallgatókat a mikrofonnál, Király Tamás, szolgálati közlemény, újra rendelhetők Nógrádi György biztonságpolitikai szakértő dedikált könyvei, részletek a leírásban, és van egy közönség felmérésünk is, egy közvéleménykutatás, amelyet, hogyha kitöltenek, akkor nagyban segítik a munkánkat azzal kapcsolatban, hogy milyen témákat hallgatnának szívesen itt az Ultrahang csatornáján, erről is bővebb részleteket találnak a leírásban. Mai vendégünk pedig Deák Dániel, a 21. század intézet vezető elemzője. Itt van már velünk a vonal túlsó végén. Szerbusz, köszönjük, hogy fogadod a hívásunkat. Szerbusz, köszöntöm én is a hallgatókat. Külpolitikai szempontból is mozgalmas napokat élünk. Ott van Kazasztánnak az esete, illetve ma kezdődnek a tárgyalások az orosz és amerikai diplomaták között Ukrajna kérdésében. Kezdjük Kazasztánnal. Te hogy látod a kazasztáni kérdést? Mennyire meglepő az, ami most az országban történik? Én is beszélgettem most a egyik kollégámmal, aki tud ukránul, oroszul, és követi ezeket az eseményeket, és nagyon képben van az ázsiai folyamatokkal, és ő mondta, hogy nagyon kevés információt kapunk Kazasztánból, hiszen ugye lekapcsolták az internetet is például egy időre, tehát nagyon szűrt információkat lehet csak kapni arról, hogy valójában mi történt az országban. Azonban a közölt számok azok nagyon brutális összecsapásokról szólnak, tehát több száz rendőr, biztonsági erő sérült, halt meg, tehát itt azt mutatja, hogy itt erősen felfegyverkezett tüntetőkről van szó, akik gyakorlatilag lefejeztek rendőröket, lelőttek rendőröket, tehát nem egy olyan tiltakozásról van szó, ami mondjuk egy európai átlag ember számára megszokottnak lenne nevezhető, és hát ugye nem lehet elvonatkoztatni attól, hogy ezen a héten kezdődött meg az a komoly tárgyalás sorozat a NATO, Oroszország, Amerika és Oroszország között, amely ugye arról szól, hogy mi legyen a helyzet Ukrajnában, és gyakorlatilag szkandereznek a felek, hogy melyikük az erősebb, melyikük tudja jobban érvényesíteni az érdekeit, akaratait. És hát mindezek fényében az, hogy az egyik fontos, hanem a legfontosabb orosz érdekszférában, Kazasztánban egy ilyen tényleg brutális erejű felkelés tör ki, hát azért az minimum annyit hozzá lehet mondani, hogy ez gyengíti most az oroszoknak a tárgyaló képességét, alkú képességét, tehát elképzelhető egyébként, hogy itt legalábbis bátorították külföldről ezt a típusú lázongást. Bátor vagy, hogy ezt kimondod, mert a hazai szakértők közül kevesen teszik ezt. Ugyanakkor a nemzetközi elemzésekben egyre többször lehet külső beavatkozásokkal kapcsolatos találgatásokról olvasni. Vannak, akik azt mondják, hogy a CIA avatkozott bele a kazasztáni belpolitikába, illetve hogy úgy robbantották ki különböző külföldi titkosszolgálatok ezt az egész tüntetés hullámot. Te mennyire érzed ennek realitását? Az időzítés az mindenképpen azt mutatja, hogy ha nem is történt külföldi beavatkozás, az mindenképpen a mostani nagyon intenzív és nagyon sok mindent eldöntő tárgyalásokat hát alapjaiban befolyásolhatja egy ilyen esemény. Tehát az oroszok biztosan arra gondolnak, hogy itt ukrán vagy amerikai befolyásra történt Kazasztánban az, ami történt. Tehát az oroszoknak ez nekem meggyőződés, hogy ez a véleményük. Aztán majd valószínűleg soha nem fogjuk megtudni, hogy ez igaz-e vagy nem, de minden esetre az érzékelhető, hogy azért most az oroszoknak ez a lehető legrosszabbkor jött. És ami még hát a Kazasztán kapcsán érzékelhető, hogy itt tényleg olyan, meg egyszer mondom, brutális típusú felkelésről volt szó, ami tényleg azért példanélküli abban a térségben is. És hát az lesz majd a kérdés, hogy az oroszok ezt hogyan tudják kezelni. Most ugye már ott megjelentek az orosz csapatok, megérkeztek a speciális hadseregnek a tagjai is, oda mentek a belarusz hadseregtől, örmények is mentek, tehát úgy tűnik, hogy sikerült viszonylag hamar és gyorsan stabilizálni a helyzetet Kazasztánban, tehát még hogyha az is volt a számítás, hogy ez teljes mértékben lefoglalja majd az oroszoknak a figyelmét,
ugye most úgy tűnik, hogy ez valamelyest normalizálódni tudott, és Ukrajna kérdésében ugyanúgy folyhatnak tovább az egyeztetések és a tárgyalások az amerikaiak és az oroszok, illetve a NATO és az oroszok között, ahogy az eddig is megmutatkozott. Még egy pillanatra Kazasztánnál maradva, mennyire gyakori az, hogy egy látszólag marginális témában, az üzemanyagár növelés témában aztán ekkora balhé lesz? Mert nyilván az ott élőknek fontos, de hát azért nem ez a legsúlyosabb kérdés manapjainkban. Ugye ez ilyen színes forradalmaknál, vagy gondoltunk akár az arab tavaszra is, ez jellemző, hogyha van külföldi beavatkozás, valamilyen NGO szervezeten keresztül, vagy valamilyen politikai erőn keresztül, akkor általában mindig meglévő társadalmi feszültségekre, vagy társadalomban felmerülő problémákra ülnek rá, azokat felnagyítják, és ott a kialakuló ellenzéki szereplőket, vagy tiltakozókat bátorítva, támogatva, vagy akár finanszírozva is, felerősítik ugye a társadalomban az elégedetlenséget. Tehát Magyarországon is láthattuk azt, hogy például a különféle megmozdulások során általában apró cseplő dolgokból nagyon nagy tiltakozások tudnak kirobbani, tehát gyakorlatilag megjósolhatatlan az, hogy melyek azok az ügyek, melyek azok a témák, amiben utolsó cseppként a pohárban nagyobb, komolyabb tiltakozást tud kiváltani. De az mindenképpen látható, hogyha van külföldi beavatkozás, hogyha van külföldi motiváció, bármilyen típusú zavargás, vagy utcai megmozdulás kirobbantásában, akkor ugye mindig csak arra tudnak építeni, mi már feszültség, ami konfliktus már eleve jelen van az adott társadalomban. Tehát most is Kazasztánban, vagy belföldi, vagy külföldi erők meglévő feszültségre, vagy kihívásra, problémára ráülve, az felnagyítva gyakorlatilag ki tudtak provokálni egy ilyen brutális erejű zavargást. Amikor Oroszországnak be kell avatkozni a Kazasztánba, az neki nyűg, mert valójában Ukrajnával, illetve a különböző tárgyalásokkal kellene foglalkoznia, vagy pont, hogy így még jobban befolyást tud szerezni az egykori szovjet tagállamban? Az, hogy viszonylag ilyen gyorsan stabilizálni lehetett a helyzetet, és ugye az oroszok is teszik közzé a felvételeket arról, hogy ejtőernyősök hogyan érkeznek meg Kazasztánban, hogyan viszik a fegyvereket, tehát egy ilyen erődemonstrációként ott van, hogy mi egy hét alatt bevonulunk és rendet teszünk, ha szükséges. Ez egyébként akár erősítheti is az oroszoknak a tekintélyét az ilyen típusú tárgyalások során, mert azért, hogyha mondjuk Amerikának kéne, vagy valamelyik európai országnak kéne egyik napról a másikra így egy ilyen típusú bevonulás vagy fegyver arzenált felmutatni, azért lehet, hogy kicsit nehezebb lenne a dolguk. Tehát ez lehet egyfajta erődemonstráció is. Kazasztán az orosz érdekszféra, tehát nem is nagyon foglalkoznak egyébként a nyilvános kommunikációban a nyugati államok azzal, hogy mi történik ott Oroszország és Kazasztán kapcsán. Tehát egy-két halvány nyilatkozaton túl nem nagyon láttunk nagyobb próbálkozást a nyugati sajtóban, most inkább Ukrajna van a fókuszban, tehát mindenki Ukrajna helyzetével foglalkozik, és ugye azzal a javaslatcsomaggal, amit az oroszok tettek az amerikaiaknak, illetve a NATO-nak, hogy miként képzelik el az oroszok a NATO jövőjét. Akkor beszéljünk erről, mennyire látod komolynak az orosz-ukrán konfliktust, hiszen látjuk, hogy az oroszok felsorakoztak Ukrajna határán, látjuk azt, hogy üzengetnek egymásnak, de ezzel együtt tényleges durva katonai incidenseket egyelőre még nem tapasztalunk. Lehetnek? Igen, alacsony hőfokon tartott háborús helyzet van Kelet-Ukrajnában, tehát azért még mindig vannak fegyveres konfliktusok, halnak meg emberek százasával, ezresével, tehát azért van fegyveres konfliktus, de kétségkívül nem olyan intenzív, mint korábban, tehát amikor évekkel korábban kirobbant a Krím kapcsán is az ottani háború. Szerintem most arról van szó, hogy mind a két oldal erőt demonstrál, tehát az oroszok is igyekeznek erőt demonstrálni, és a lehető legtöbb dolgot kiharcolni a nyugati országokkal szemben, hiszen Ukrajnát semmiképpen sem szeretnék az oroszok az Európai Unióban, vagy akár a NATO-ban látni, tehát mindenképpen Ukrajnát, mint egy szomszédos országot szeretnék megtartani
vagy semleges pozícióban, vagy orosz érdekszférában. Értelemszerűen, hogyha a NATO-hoz csatlakozna Ukrajna, akkor az nem valósulna meg, hanem akkor ez egy nyugati érdekszféra, vagy amerikai érdekszféra lenne. Hát innentől kezdve itt most arról van szó, hogy az oroszok ezzel az erődemonstrációval szeretnék elérni azt, hogy a nyugatiak a lehető legtöbb feltételüket fogadják el, és mondjon le az amerikai Egyesült Államok gyakorlatilag arról, hogy Ukrajnát rövid távon vagy hosszú távon, hogy belátható időn belül a NATO-hoz felvennék. Miért ennyire fontos Oroszországnak, hogy Ukrajna ne legyen NATO-tag, hiszen Ukrajna itt van Európában, az Európai Unió kapujában, akár még logikus is lehetne, hogy ahogy mindenki más, hogy Ukrajna is NATO-tag lesz, meg EU-tag lesz. Hát ők közéjüket fordítva, tehát hogyha az amerikai Egyesült Államok közvetlen szomszédjában egy orosz befolyás alatt álló ország lenne, vagy van is, vagy van, vagy jó kapcsolatot ápoló ország, akkor hát azzal az amerikai Egyesült Államok komoly konfliktusba állna, és gyakorlatilag ott is egy ilyen háborús helyzet alakulhatna ki. Ugye Kuba helyzete hasonló, egy kommunista országról van szó, amelyik azért kifejezetten jó kapcsolatot ápol akár az oroszokkal. Hát az amerikai Egyesült Államok és Kuba viszonya a Fidel Castro időszakra elég csak visszagondolni, nem volt finoman szólva sem jó, hanem még rakétaválság is kialakult, ugye a kubai rakétaválság, tehát ez egyértelmű, hogy egy birodalomban, egy nagyhatalomban gondolkodó ország és annak vezetője számára kockázat, kihívás, fenyegetés, hogyha a közvetlen szomszédjában egy vele szemben működő, vagy vele szemben álló rezsim működik, rezsim jön létre, főként, hogyha a konkurens atomhatalomnak az egyik szövetségeséről van szó. Tehát értelemszerűen Oroszországnak, ahogy Amerikának Kuba, úgy Oroszországnak sem érdeke az, hogy a közvetlen szomszédjában egy ellenséges vagy másik érdekszférához tartozó katonai szövetséghez tartozó ország legyen. Hát értelemszerűen Ukrajna kapcsán is ugyanez a helyzet, és hát ezért is követelik azt, hogy például amerikaiak ilyen típusú fegyverzetet vagy rakétákat ne telepítsenek Ukrajnába, hiszen az egyértelműen Oroszországnak a biztonságát fenyegeti. Láttuk azt, hogy Biden és Putyin tárgyalt egymással, ma is tárgyalni fognak az amerikai és orosz diplomaták. Mennyire értenek szót egymással, és egyáltalán mennyire indulnak közös nevezőről, vagy teljesen párhuzamos világokban élnek, és teljesen mások az érdekek? Hát Biden már ugye korábban többször találkozott Putyinnal, tehát alelnökként neki azért főként a külpolitika volt a szerepe, és hát szerintem Biden azért érti azt, hogy az oroszok hogyan működnek, Putyin hogyan gondolkodik, hogyan politizált. Azért ott egy idős, rutinos politikusról van szó, aki sok mindent megtapasztalt akár az oroszokkal kapcsolatosan is. Hát Putyin is ugye már régi motoros, ő is benne van a politikai hatalomgyakorlásban évtizedek óta. Tehát értelemszerűen itt két rutinos férről van szó, akik ismerik egymást, személyesen is találkoztak már többször. Tehát itt szerintem jó esély van arra, hogy ha van egyáltalán szándék a felek részéről, akkor valamilyen megállapodás, valamilyen dílt kötnek majd a végén. Értelemszerűen, hogyha ez nem jön össze, akkor az is benne van a pakliban, hogy ugye több nemzetközi elemző is ezt jósolja, hogy akár akkor februárra egy erősülő, megújuló fegyveres konfliktus is lehet Ukrajnában. Ugye Joe Biden többször azt mondta, hogy ha Oroszország megtámadná Ukrajnát, akkor az amerikaiak katonai válaszlépést ha foganatosítanának. Szerinted ez tényleg így van, illetve ha igen, akkor milyen súlya, mert azért nem mindegy, hogy hoznak valami nemzetközi szankciót, vagy valamit lebombáznak, vagy tényleg itt így kialakulnak ilyen durva fegyveres konfliktusok. Ugye Biden azt mondta, hogy Ukrajnába nem fognak amerikai katonák bemenni, még akkor sem, hogyha Ukrajnát megtámadják az oroszok, tehát ott fegyveres válaszcsapás kapcsán eléggé visszafogottan nyilatkoznak az amerikaiak, és azt egyértelművé tették, hogy amerikai katonákat nem fognak vezényelni Ukrajnába, hiszen Ukrajna nem NATO-tag, nem részes ennek az amerikaiak vezette
katonai szövetségre, tehát nem is lenne egyébként nagyon nagy létjogosultságok ahhoz, hogy ilyen típusú beavatkozást hajtsanak végre. Tehát, hogyha amerikai katonák megjelennének Ukrajnában, akkor gyakorlatilag közvetlen háborúba bocsátkoznának az oroszokkal, tehát azért arra még a hidegháborúban sem volt példa. Inkább arra lehet számítani, amit egyébként az ukrán elnök is kért az amerikaiaktól, hogy az amerikaiak fegyverrel és eszközökkel támogassák az ukrán hadsereget. Te mit vársz a mostani találkozótól, ezeknél tényleg lesz megegyezés, illetve egyáltalán miről kell megegyezni? Én azt sem értem pontosan, hogy az orosz katonák miért vannak ilyen nagy számban Ukrajna határán. Ilyenkor majd megbeszélik, hogy legyetek létszik kevesebben, és akkor, vagy mi történik ezeken a tárgyalásokon? Oroszok azért vannak ott, mert ezzel is mutatják a NATO irányába, hogy félni kell tőlük, tartani kell tőlük, és igenis törekedni kell arra, hogy Oroszországgal egy olyan megállapodást kössenek, ami az oroszok számára is elfogadható. Értelemszerűen az oroszok azt szeretnék, hogy minél távolabb Oroszország határaitól legyen amerikai katona, legyen a NATO-nak olyan rakétája, amelyel mondjuk Oroszország területét is el tudják érni, vagy fenyegetik Oroszországnak a területét. És hát ebből kifolyólag most, amit letettek december végén, egy ilyen tárgyalási alap, vagy egy ilyen orosz követelés a NATO irányába, hogy arról is szól, hogy például Magyarországról is a NATO vonja ki a fegyveres csapatokat, tehát ne legyen itt amerikai állomás, ne legyenek itt ugye például Tatán is ugye a légibázison a különféle amerikai katonák vagy fegyverek. Hát ilyen típusú követelésekkel léptek fel az oroszok. Értelemszerűen ez a NATO számára elfogadhatatlan, hiszen az a szerződésnek, a NATO szerződésének az alapvetése, hogy ezek az országok kölcsönösen megvédik egymást, és azonnal beavatkoznak, hogyha valamelyik NATO szövetséges országot külső ellenség megtámadja, megfenyegeti. Tehát értelemszerűen, amit az oroszok leraktak a tárgyalóasztalra, követelések, azokból valószínűleg nem lesz semmi, viszont ezt elérhetik az oroszok, hogy például Ukrajna kapcsán már sokkal kisebb támogatást nyújtsanak a NATO országok, mint amit jelenleg kilátásba helyeznek. Zajlik egy vita arról, hogy Oroszországnak jelenleg milyen a katonai súlya és a külpolitikai súlya. Te hogy látod ezt a kérdést? Még mindig a világ vezető nagyhatalmai közé tartozik Oroszország? Szerintem igen, tehát már azt láttuk az ukrán válság kapcsán is, hogy azért Oroszország legalább a közvetlen környezetében tudja érvényesíteni az érdekeit, tehát Krímnek az elcsatolása az szerintem egy olyan dolog volt, amire olyan sokan nem számítottak korábban, tehát akkor tényleg meglepődött a világ, és azért ott sokan azt hitték, hogy ez nem fog bekövetkezni, és például a szárazföldi eszközökből, tehát harckocsikból több mint 30 ezer darab áll rendelkezésre az orosz hadseregben, tehát egy igen komoly arzenáról van szó, de repülőgépekből, helikopterekből is közel 4 ezer van az oroszok kezében, tehát azért ez egy olyan ütőképes, erős hadsereg, amely abban a térségben mindenképpen tudja diktálni a tempót, tehát Ukrajnába bármikor be tudnának rohanni az oroszok. Ugye erről nagyon sok elemzés készült az utóbbi időszakban, hogy mennyi idő alatt érnének el mondjuk Kijevbe az orosz csapatok, gyakorlatilag napokon belül elérnének Kijevbe, tehát ez mindenképpen egy erős hadsereg. Fejlettségben, modernitásban értelemszerűen az Amerikai Egyesült Államok vezeti a világot, megközelíthetetlen minden más országnak a katonai ereje, mint amekkora az Amerikai Egyesült Államok birtokában áll, de ettől függetlenül, mivel atomhatalmakról van szó, mind a két esetben olyan országokról van szó, melyeknek nem nagyon érdekel a közvetlen konfliktus, tehát nem érdekel sem Amerikának, sem Oroszországnak az, hogy egymással
bármilyen háborús konfliktust megvívjanak. Ugye az ilyen proxy államokban vagy közvetett országokban szokták a különféle háborús küzdelmeiket lefolytatni. Szerinted az, hogy Oroszország ilyen szinten van, az mennyire köszönhető Putyin elnöknek, hiszen azt is láttuk, hogy az ő elnöksége alatt már arról volt szó, hogy szinte Oroszország teljesen eltűnik a térképről. Azért Putyin esetében az látszik, hogy egy tudatos, hosszú távú építkezésről van szó. Nekik benne van a gondolkodásmódjukban az, hogy vissza akarják állítani Oroszországnak ezt a nemzetközi tekintélyét, tehát ugye a 90-es években és a 2000-es években azért jelentősen visszaszorult az orosz érdekérvényesítő képesség. Most azért az utóbbi időszakban szerintem egyre többen azért a geopolitikai viszonylatban most már fenyegetőbbnek tartják Oroszországot, komolyabban veszik a tárgyalóasztalát, tehát azért ezt mindenképpen sikerült elérnie Putyinnak az utóbbi időszakban, és hát értelemszerűen belpolitikai vonatkozásai is vannak, hogyha Oroszország komoly hadi győzelmeket vagy sikereket ér el nemzetközi szintén, ugye ezt láttuk Kelet-Ukrajnának a elfoglalásánál is, akkor az orosz lakosság hát örül ennek, és értelemszerűen akár Putyinnak és a pártjának a támogatottsága is feljebb megy. És végezetül egy utolsó kérdés, hogy te mit vársz 2022-től geopolitikai, biztonságpolitikai szempontból? Mennyire élesek jelenleg a világ konfliktusai? Azért ilyen típusú üzengetésekre és ilyen típusú fegyveres konfliktusokra, vagy ahhoz közel álló eseményekre, az még egy évtizede is nem nagyon volt példa, tehát nyugodtabb volt azért a világ. Sokan beszélnek arról, hogy gyakorlatilag itt van ugye az új hidegháború, tehát Oroszország és Amerika között elég kemények az üzengetések, de hát Kínát is hozzuk ide. A kínai hadsereg is elképesztő módon erősödik, nagyon durván fegyverkeznek a kínaiak is. Azért ott is az amerikaiak irányában nagyon durva üzengetések voltak az utóbbi időszakban, tehát összességében az érződik, hogy feszültebb a helyzet a világban, mint korábban volt. Kérdés az, hogy ez befejeződik, vagy egy hidegháborús konfliktusnak vagyunk itt az elején. Az egész abból fakad, hogy az amerikai Egyesült Államoknak a dominanciája az folyamatosan csökken a világban, Kína megy felfelé gazdaságilag és katonai szempontból is. Értelemszerűen az amerikai Egyesült Államok igyekszik a lehető legtöbbet megtartani abból az erőből, amivel jelenleg rendelkezik. Igyekszik legalább a nyugati világot maga mögött tartani és felsorakoztatni azokat a szövetséges országokat, akikkel hagyományosan jó a kapcsolata, de hát ezzel párhuzamosan jön keletről is a kihívás. Tehát ebből fakadóan, mivel egyre inkább egyenrangú felekről van szó, gazdasági és katonapolitikai szempontból is, ezért értelemszerűen nagyobb lesz a visszáll és a konfliktus is. Kérdés, ez mennyire fog eszkalálódni, és mennyire fog háborús konfliktusból bemutatkozni, és meddig marad a nyilatkozatok szintjén. Deák Dániel, köszönjük szépen! Köszönöm én is!